Ezt a számot Tunyonmatolcsról küldi Ernő a feleségének, Mónikának a születésnapjára, valamint az Ernőke is kíván neki nagyon sok boldog születésnapot. Legyetek szerencsések! Ahol te vagy, ott jó a hangulat. Gyűrűt vettem Matolcson egy ékszerboltba, rá is húztam a Móninak az ujjára. Megtehetem nálam, nem számít a pénz. Jó kedvet csinálok az én királynőmnek, szülinapi bulit az én életemnek. Gyere te is mulasd, most érezd jól magad. Should be